Tisztelettel köszöntöm Önöket városunk híres szülötte, Sós Imre színművész születésének 93. évfordulója alkalmából rendezett megemlékezésen és koszorúzási ünnepségen. Az elmúlt években sokféleképpen emlékeztünk a fiatalon, tragikusan elmúlt óriási színész tehetségre, Sós Imrére. Emlékezett a család, a pályatársak, a Sós Imre díjas fiatal tehetségek és városunk fiatal színészei is. Ezúttal Abrolci László, József Attila díjas újságíró, kritikus, színigazgató gondolataival idézzük meg a Jászai Mari díjas színészünk emlékét, Sós Imre a kútban című írásával. Kérem, tekintsék meg a Veres Péter Kulturális Központ összeállítását. Narrátor Olá János. Mosolyára emlékszem. Eltűnt egy fa mögött, majd előbukkant, és mosolygott. Ártatlan örömmel és fogsor fehér izzással játszott a reflektorok fényében. Bujócskázott a Sok hű hó semmiért című Shakespeare játékban a Csokonai Színház színpadán. Az utolsó debreceni estéjének egyike lehetett 1955 tavaszán, mert ősztől Budapestre a Madách Színházhoz szerződött. Először és utoljára akkor 25 évesen láttam. Már csak 2 évet élt. Filmen tartósított mosolyával örökgyőztes Ludas Matyiként azóta is sugárzik. S egy másik moziremeklésben is a Körhinta Mátéjaként Törőcsik Marival a halhatatlan szerelembe röpül. S mert Rákosi Mátyás tündérkertjében kellett élnünk, egy sztahanovista üzemmenetében gyártatták vele az új idők dalos ifját, aki esztergályos és kiváló sportoló, holdvilágnál vízparton sétál és szerelmes, de szájon nem csókolja kedvesét. A termelés és érzelmeinek bonyodalmában elgyengül. Kétségek gyötrik, de végül pártunk évszakonként változó harci kedve szerint belátja hibáit, és biztatóan indul a holnapba. Utolsó, ám betiltott filmje az 1956 nyarán forgatott Eltüsszentett Birodalom mesebeli pásztoraként ugyan még legyőzte a retteget világot, de önnön démonaitól Sós Imre nem menekülhetett. Amelynek jeleiből a külvilág ugyan mit érthetett? Mosolyára emlékszem a színházból, de a hétköznapokban kisgyermekként inkább rossz hírét hallhattam. Édesanyám a rendszer romlott voltának igazolásaként hozta róla a riasztó magánéleti híreket. Ismerőse abban a Kossuth utcai házban élt, ahol Sós Imre lakott albérletben. Így értesült éjszakai mámoros hazatéréseiről. Rómeójának lenyűgöző voltáról nem beszéltek családi körben, már csak azért sem, mert kettős szereposztás lévén szeretteim az előadás időpontját Mensáros László rajongásukhoz igazították. Sós Imréről pedig hírelték, hogy valami fegyelmit folytattak ellene, mert az erkély jelenetben lecsúszott a kőről, amin állt, s magánindulatra váltva elkáromkodta magát. Debrecenben a zseniális fiatalember a tartózkodás és a gyanakvás légkörében élt, talán a társulatban is, de a város polgárságának körében mindenképp. Attól viszonyogtak, amitől ő is szenvedett, hogy a Hortobágy mellékéről a balmazújvárosi gyepsor 8 gyerekes családjának mérhetetlen nyomorából kiszakadt és feltört tehetséget a rendszer kisajátította. Szemérmes volt. Pokoljárásairól alig-alig értesültek még a neki kedves emberek és a hozzátartozók is. Nem olvastam róla tanulmányt, emlékezést, amely okát írta volna, hogy a főiskolát követően a Madách Színházba jelölt Sós Imrének miért kellett szerződnie Debrecenbe? Kenyeres pajtása Szirtes Ádám, aki ugyanakkor 1952-ben maga is vidékre, Miskolcra kényszerült, jó 20 esztendeje súlyos és ma is ismeretlen történéseket beszélt el nekem. Száműzetésük oka pedig. Késő estéken hazatérve, Falk Miksa utcai közös albérletükben, némi szeszekkel is bátorítottan, folyamatosan elemezték a Rákosi rendszer gyalázatos voltát. Illetékes fülek hallgatóztak, mert a szomszéd szobában lakó ávós jelentette a népfiak ellenséges vélekedését.
súlyosabb következménytől országos ismertségük és népszerűségük mentette meg őket. De a fővárosban nem maradhattak. Debrecenben valósággal az internáltak színháza működött, Téri Árpád bölcs és kiváló vezetésével. Tanárai, osztálytársai beszélték, hogy a családbeli és újvárosi öregapák, pásztorok, őrök, bakterek alakját már főiskolán különösen nagy kedvel és bámulatos azonosulási érzékenységgel tudta megidézni. Talán ezért is vágyta, hogy a Feltámadott a tenger című filmben Bem apót játszhassa. Nádasdi Kálmán mellett a film társrendezője, Ranódi László idézte fel egy beszélgetésünkben, hogy Sós Imre próbafelvétele lenyűgözően sikerült. És csak azért nem alakíthatta a szabadságharc tábornokát, mert arcbőrét a maszkmester nem tudta úgy öregíteni, hogy a kamera hitelesen mutassa a közeli kinagyított képeken is. Debreceni éveiben folyamatosan Pestre járt filmezni. Gyakran hetekre, hónapokra távol volt. Ezért érthető, hogy még igazgatója Téri Árpád is alig ismerte magánéletének gondjait. A kiváló direktorral nem sokkal halála előtt beszélgettem Sós Imréről. S akkor tőlem értesült, hogy volt idő, amikor színésze debreceni lakás híján hajnalban kelt. Utazott Debrecenbe próbára, és előadás után éjjel vonatozott vissza Balmazújvárosba. És arról ugyan ki tudod, hogy a rendszer díszfiának családja milyen nyomorúságban élt. Sós Imre 1954. szeptemberében megrendítő láttatásban így tudósította Pesten tanuló nővérét. Szegény anyámnak már negyedik napja egy deka zsírja sincs. Apám most jött haza, ő meg beteg. Éppen most mondja anyámnak, hogy főzön egy kis pirított tésztalevest. Jó lesne a gyomrának. Erre anyám... Tudod, ő nem szokott halkan beszélni. És nem féli Istent. Miből? Se zsír, se krumpli, se tészta. Már nem hallom, hogy milyen szép szavakat mond anyám, mert megy hátra. Lehet, hogy esztitől kér egy főzet zsírt. Kapkodja a nagy bütykös talpát, mert már hideg a föld. Mezít láb jár, mint a menyecske. Az orra kezd nőni a hidegtől. Szerettem volna jó dolgokat írni neked, hogy örülj. De nem mertem, mert féltem, hogy saját magam is elhiszem. Sokszor csókollak, Imre. Drámai sorok. És nem csak otthoni nyomorúságuk folytán. Írójának félelme már-már folytottan sistereg, mert retteg a hazugságtól. Akkor már nem áltatta magát. Csak játszotta az életet. És tiszta szívvel mosolyogni már csak színpadon tudott. Egy parlamenti fogadásra emlékezve mesélte Szirtes Ádám. A teremben, az asztalra helyezett ezüst tálakon változatos kacsalibas ültek, s olyan étkek sorakoztak, amikről a nyomorúságos kinti életben legfeljebb balga módján csak ábrándozni lehetett. A tavaszi napsütésben Sós Imre felkapott egy tálat, s a terem Dunaparti oldalán egy nyitott ablakhoz ment, és dobálta ki a fejedelmi falatokat, és hadd egyenek ők is kiáltással kísérte mutatványát, utalván az alan dolgozó munkásokra. Szenvedett, mert átélte sorstársainak nincstelenségét és nyomorúságát. De már a maga tehetségében is kételkedett, mert a politikai hullámzásban felhangosodtak a cinikusok. Ő és társai a rendszer tévedései. Aljósája az éjjeli menedékhelyben a megalázottak és megszomorítottak jaj kiáltásaként vízhangzott. Harmonikával a kezében a lépcső tetejéről gurult alá és zuhant a színre. És a megsemmisülés démonikus erejével kiáltotta. Jajdult a nyűzítette. Én semmit se akarok. Én semmit se akarok. Játszótársa Dajka Margit a Madách Színházban a Sári Bíró előadásán mindig az ügyelőpult mellé állt, hogy hallja Sós Imre varázslatos és szárnyaló jövendőlését. Szép időnk lesz. A Sári Bíró bemutatójának időpontja 1956. október 13. Sós Imre már csak néhányszor alakíthatta Jóskát, a bíró fiát, mert október 23-a után megbénult a színházi élet. A forradalom neki a rettegést hozta, mert félte,
félemlítették is, hogy bűnhődnie kell neki a régi rend kiszolgálójának. De hát ő senkit se bántott, hasított belé a döbbenet. Ártatlanul, gyanútlanul és tiszta szívvel élt, de kisajátították. Önámító menekvésként az országos forgószélben folyamatosan a mámort hajszolta, de csak gyengítette, emésztette magát. Megállni már nem tudott. Kismanyi, Dajka Margit és Horváth Teri jó szóval, biztatással, meleg ebéddel csak órákra bátoríthatták az életre és a színpadra. Sós Imre már nem hitt a szép időben. Nem sokkal halála előtt Mensáros Lászlónak mondta el. Gyötrődik azért is, mert az úri világ elleni harc népfiének tekintik. Mert bár szegénységben nőtt fel, de gyermekkorában úri családokhoz is került, ahol könyveket adtak a kezébe. Illemet, nyelvet és zongorázni is tanult. Önnön sorsa se úgy volt igaz, ahogyan életét propagandává irányították. Néhány hétre, hónapra társa lett orvos felesége sem a megtartás, hanem a végzet felé hajtotta. Sós Imre élet-halál játékot élt a kútban. De már elhagyta leleménye és ereje. Nem látta a kútostort, és nem menekülhetett. Köszönjük, Mari!